elsősorban belsők által ismered? Igen. Szerintem ez a legjobb megfogalmazás annak, amit én itt csinálok, hogy a belsők által ismerem Bukarestet. A külső Bukarest az olyan nem igazán tetszik. Inkább szabadulok a várostól, hogyha van egy kis időm, akkor a barátomnak van egy hétvégi háza Bukarest mellett, és ott vagyunk mindig. Akkor, amikor te úgymond beleszeretsz ezekbe a belső terekbe, amelyeken dolgozol, te elvonatkoztatsz attól, hogy ezek hol vannak? Igen, muszáj. Például itt, ahol most vagyunk, ha kinézünk, szerintem egy szörnyű környék, nem tetszik abszolút, de ha a belső teret nézem, teljesen jól érzem magam, és akkor próbálom, hogy ne befolyásoljon a külső környezet. Szerintem minden munkával ez van. Kivéve a központi házak, ahol tényleg a külső környezet is annyira fontos, mint a belső, és annyira szép is. Az embereknek sokkal nagyobb igényeik vannak itt. Viszonyítva például nagyon tudom viszonyítani Kolozsvárhoz, ahol éltem 10 évet és próbálkoztam, de mint mellékfoglalkozást tudtam csak végezni ezt. Mindig kellett legyen egy fix fizetéses munkahelyem. Itt viszont teljesen meg lehet élni ebből, nagyon fellendült, és szerintem nagyon nagy jövője van ennek a mesterségnek. Szerintem nagyon szürke Bukarest. Most egy picit kezdett változni, de nagyon szürke, mert mindig szürkének találom. És pont ezért van az, hogy a belsőim szerintem nagyon kontrasztosak, nagyon színesek. Elképzeléseid szerint te hosszú távon itt fogsz majd élni? Szerintem majdnem 100%, hogy igen. Hogyha változtatnék valamit, akkor egy másik országban, de nincs szándékomban. Nem, ennél többet Romániában nem találnék, gondolom. Tulajdonképpen mit is keresel te Bukarestben? Miért vagy itt? Hát nem tudom, mit keresek. Vagy mit kerestem, de most már tudom, mit keresek. Már 17 éve itt vagyok. Először egyetemen jártam ide, azután az egész életem valahogy úgy fordult, hogy kocsmáros legyek, de teljesen nem azt akartam, én közgazdász egyetemen voltam, de aztán ez lett. Hát engemet nem tudom, nagyon szerettem itt azért. Van embereket is ismertem, és valahogyan, nem tudom, mit mondjak,
mind Amerikában, az tulajdonképpen western, nyugati emberek jöttek, rendeztek, cégeket csináltak, nagyon fejlődött a kulturális, nem is tudom, kezdett forogni minden, és én nagyon jól éreztem magamat. És itt maradtam, meg úgy éreztem, hogy valamit tudok mondani. Először azt hittem, hogy azt kell megtanulni, hogy itt olyan legyél, mint az emberek, amik itt laknak, vagy akik itt vannak, hogy nagyon, nem tudom, a becsület itt először nem volt annyira fontos, vagy én úgy láttam, hogy nem annyira fontos a becsület. Mert itt mindent el lehet rendezni máshogy. Nem csak, hogy oké, ha becsületes vagy, akkor biztos, hogy minden jól fog forogni. És akkor én is úgy átvettem ezt, hogy, mint hogy mondják, hogy a bukaresti gondolkozást, de oda jutottam, hogy ez nem jó, ez nem becsületes, hogy gondolkozom, és ami a pontos is, hogy ha akarsz valamit csinálni igazából, az a becsület. Becsületes legyél veled, és az emberekkel is, akikkel ide jönnek. Becsületes legyél a kaját, amit csinálsz, pontos legyél, és na, ez van. Hogyha megkérnélek arra, hogy 3 szóval mondd el, hogy milyennek találod Bukarestet, mit mondanak? Egy kicsit kell gondolkozni. Hát azt mondanám, hogy szép is, szomorú is, de engemet teljesen, én örvendek, hogy itt vagyok.